és Rubens Barrichello ma már egyszer akcióban megelőzte Kimi Räikkönent. Rubens Barrichello akcióban ma már majdnem mindenkit megelőzött. Rubens Barrichello, azt hiszem, hogy megkockáztathatom, hogy élete legjobb formájában versenyzik a mai napon. Egyetlen egyet hibázott a rajtnál, és már ott van szélárnyékban Räikkönenen. És Räikkönen érzi a nyomást, Rubens Barrichello hihetetlen, Jacques Villeneuve a boxban. Rubens Barrichello tolja le a pályáról Räikkönen, tolja le a pályáról Rubens Barrichello. Jaj, de belül van! És ott van szélárnyékba, kihúz, körbeautózza-e? Nem, Räikkönen fogja a szöget, csak belülre kerül-e Barrichello, megpróbál belülre kerülni, és itt befelé húz, bent van, és nem tud elmenni! Hajde Räikkönen, és Räikkönen a szélén, Barrichello elmegy, Räikkönen visszahozza az autót. Rubens Barrichello.